A 60-as, 70-es években felnövő generációk legendás szórakozóhelye volt a budai ifjúsági park, ami most két szempontból érdekes számunkra. Az egyik az, hogy a meglehetősen ingerszegény időkben ez volt az egyik hely azon kevesek közül, ahol legalább történhetett valami. A másik az, hogy megszűnt. Amikor az Ifi Park egykori látogatói felől érdeklődtünk az egyik közösségi weboldalon, több száz válaszlevelet kaptunk, és ez meglepett bennünket. Mint ahogy az is, hogy a világörökség részét képező, egyébként omladozó Ifi Park sorsa látszólag senkit nem érdekel. A megnyitás napján, nem is tudom, talán a Lánchídig állt a sor. Nagyon sokan, főleg a fiúk csajozni jöttek ide fel, és itt lehetett. Természetesen sikítoztunk. Jönni kellett, és itt kellett lenni. Szórakozni szeretnének ezek a fiatalok is, akikkel az Ybl Miklós téren találkoztunk. Így nyitotta meg kapuit a Budapesti Ifjúság Kultúrparkja. Gyönyörű kilátás, hangulatos zene és vidám műsor várta a park első vendégeit. Ezt a KISZ hozta létre természetesen, hát ilyenkor minden ötlet csak felülről jöhetett. Sok sajátos kérdés és jelenség van, amivel foglalkoznia kell az Ifjúsági Szövetségnek. Vannak például egyes nyugati divatok, amelyek bizonyos mértékig nálunk is hatottak. Más divatok pedig a hazai talajon is kitermelődtek. Ezek egyike a cinizmus és a közöny a közéleti kérdésekkel szemben. Önfeledten mulattak a srácok, önfeledten játszottak a zenekarok, de közben hátul a Big Brother az figyelt mindenkit. És hát ha összetört egy-két szék, akkor már azt mondták, hogy ez egy balhé zenekar. Nyilvánvalóan azért hozta létre a kultúrpolitika, hogy rá tudjon tekinteni azokra a tömegekre, amelyek ott szórakoznak. Ó, az a hely, ahol nincs előítélet, a törvények is csak a szívekben élnek. Miközben nyugaton már javában tombolt a bítőrület, a budapesti fiatalok szórakozási lehetőségei igencsak korlátozottak voltak. Az ifjúsági park irányítói nem tudtak és nem is akartak lemondani arról, hogy a fiatalokat neveljék, irányítsák, és hogy még a szórakozás, a szabadidő eltöltése is ellenőrzött formában maradjon. A park egykori igazgatója, Rajnák László pedig éberen őrködött afelett, hogy a szabályokat mindenki betartsa. Az, hogy sakba tartották a fiatalokat, az szükséges volt. Ahol egy ilyen nagy tömegbázis megjelenik az ifjúsági parkban, ott fogni kell. Ugye hát a kapunál volt egy kis ellenőrzés. Rajnák Laci, akitől rohadtul félni kellett szó szerint, mert hát Isten volt és élethalál ura. Belépni fiúknak csak nyakkendőbe lehetett, és a lányok miniszoknyáit is centibe mérte. Állj csak! Te is! Tudjátok, hogy nem mehettek be. Te is! Amikor beléptünk, akkor háromszor följebb toltuk a szoknyának a korcát, és már is megvolt az, amiért jöttünk. Nem lehetett nagyon lemenni, például valakit visztelt, akkor oda mentek és szóltak, hogy ennyire nem szabad azért lemenni. Sokféle őrület kapott már lábra nyugaton, a legújabbról most filmes beszámoló is született. A twist őrület hívei tánc közben nem érintik egymást, de úgy kell rángatózniuk, mintha korbáccsal vernék őket. Természetesen a legnagyobb szám az a tupírozott haj volt. Enyém a lófarkas, tiéd a tuppíros. Fordítva. A srácoknál a séró, ugye? Hát hosszú vagy. Hát hosszú, maximálisan. Nincsen apám, se anyám, se Istenem, se hazám, se bölcsőm, se szenvedő, se csókom, se szerető. Akkor érte az aranykorát a beat korszak, ugye, és ez erről szólt hosszú hajról. Jenő, hosszú a hajad! Holnap Borbélyhoz mész! Nem nagyon szeretik a hosszú hajat, volt olyan, hogy itt Kőbányán is volt egy rendőr, hát mit teszem, hiába, minek van ilyen hosszú hajad, így meg ugye, meg visszapofáztam a szerlesztőről a másik lábad, meg ilyenek.
a farmer. Ott azért rá kellett sporolni egy farmerra, ott azért ki kellett menni az ecserére, és ha az ember ezt a farmert, azt mit tudom én, kicsit meghipózgatta, meg pengészte, hogy úgy nézzek ki, ahogy szeretnék kinézni. A vadnyugati nadrágokkal, meg a hajviselettel, meg a szakállal nem akarok foglalkozni. Az öltözködésnek megvan a maga jelentősége, minden ember szeret jól kinézni, a fiatal pedig tetszeni is akar, és ez normális dolog. Azon kívül van a világon divat is, és azzal valamiféleképpen haladni kell. Persze ennek is megvannak a maga civilizált normái, és ehhez ragaszkodni kell. Engem is egyszer hazazavartak egy próbáról, egy hangbeállásról, amikor azt mondta nekem a Rajnák, hogy ide figyelj, édesfiak, neked, hát, hogyha neked megengedem, hogy farmerbe legyél, akkor a közönségnek is meg kell engednem, már pedig a közönségnek nem engedhetem meg, úgyhogy menjél haza és öltözz át. Ami itt fontos, az az, hogy a párt, az Ifjúsági Szövetség nem divattervező cég, nem fodrászipari KTS, és nem is kell ilyesmivel foglalkoznia. A pártnak, a KISZ-nek e kérdések társadalmi oldalával kell foglalkoznia. Rajtad milyen ruha is volt? Rajtam egy fehér, sötétkék keresztbe csíkos. Ez tényleg olyan volt, hogy szerelem az első látásra. Két szőke lány ott ült az asztalnál, és ugye, hogy azt a fiúk megegyeznek, hogy melyikünk kéri fel, nekem sikerült. Te leszel az édes angyalom, őrző angyalom, életem egész. Mikor a kapunál kezet fogtunk, ő megpuszilta a homlokamat. Ez a szintiszta igazság. Az én nővérem, aki egyébként most egy pilótanő, ő szerelmes volt a Gemini együttes egyik tagjába, a Heili Gáborba is mondhatom, talán, vagy nem tudom. És emiatt mi ide jártunk koncertekre, ilyenkor én 5-es voltam körülbelül, vagy 4-es, tehát kisiskolás. Ilyen korú gyerekek azt hiszem, hogy nem jártak ide akkor. Én azért jártam ide, mert az volt a dolgom, hogy felügyeljek a nővéremre, hogy vele ne legyen baj. Hát én voltam az ő pesztrája. A merev szabályok és keretek azonban idővel ellenállást váltottak ki a fiatalokból, ami arra ösztönözte őket, hogy az avantgárd kultúra felé forduljanak. Az igazán nagy változás már csak a 60-as évek közepe hozza, hogy a magyar könnyűzenében is akkor rendeződnek át az erőviszonyok, és jön be a beat, illetve utána majd később a rockzene. És ennek megfelelően az Ifjúsági Parknak a programja is kezd átalakulni. Nem szeretik, ha valamiről szól, az mindjárt másabb, hogyha nem szól semmiről a dolog. Azért mennek futtatják ezeket a műanyag megnyálas zenekarokat. Én szeretem a Rózsit is nagyon, meg mindent, de nekem soha nem volt sajtbola volt. Ott van az a kis boltív, ott volt egy ilyen középső kis színpad, ott játszott a Radics Béla, aki hát abszolút ifi park sztár volt, ő minden héten megcsinálta maga teltházát, akár a sakmattal, akár a tűzkerékkel. Vasárnaponként a Fenyő Miki játszott a Hungáriával. Héten kétszer kellett, hogy ott legyünk, és hát 10 000-eket mozgattunk meg, mint rajongótábort, akik nagyon jól jött persze a park üzemeltetőinek, mert hiába a szocializmus ide-oda, azért az számított, hogy hányan vannak ott egy koncerten. Egy úgynevezett Csedda koncert volt itt 1980 májusában, és emiatt ugye annyi ember tolongott itt már, hogy jöjjön az Edda koncertre, hogy kidőlt ez a nagyon vastag kőkorlát. Akkor én ott álltam benn, és akkor ez egy nagyon furcsa érzés volt, hogy miközben leestek emberek, nem tudom hány ember esett le, de sokan, tehát 10-20-30 legalább, tehát az egész kőkorlát kidőlt. A másik oldalon voltak fönn is emberek, és elkezdték menteni a többieket. Teltház ide vagy oda, 1984-ben a park végleg bezárt. A világörökség részét képező Várkert bazár hasznosítására azóta többféle elképzelést dolgoztak már ki, de ezek kivitelezése részben a rendezetlen jogi helyzet, részben pedig a pénzhiány miatt eddig meghiúsult.
addig pedig marad a jelenlegi kiábrándító, siralmas kép, az omladozó műemlékek, lerakott deszkák és téglák, homok és kőbuckák, valamint a felvert gaz látványa. Az ifi park az a szívünk csücske. Itt nőttem föl. Ez mindennek a teteje volt. Bement az ember, és egyből jó kedve volt. Legenda az ifjúsági park, legenda mindnyájunk szívében.